Hajnalodik a Kiskunsági Nemzeti Parkban. Az állatok egy igen hosszú napra készülődnek. Hazánk egyik legtagoltabb és éppen emiatt talán legváltozatosabb nemzeti parkja nem akármilyen meglepetéseket tartogat. Kiskunsági Nemzeti Park. Az ezerarcú síkság. A Fülöpházi homokbuckák lakói meglehetősen zord körülményekhez alkalmazkodtak. A szongáriai cselőpók Magyarország legnagyobb termetű pókfaja, akár a 10 centis hosszúságot is elérheti. A hangyáknál nagyobb ízelt lábúakkal táplálkozik, ami nem azt jelenti, hogy a szorgos apróságok biztonságban vannak. A hangyaleső lárva tölcsért mélyít a homokba, és az alján les gyanútlan áldozatára. A kopárnak tűnő füves puszták egészen különleges életközösségeknek adnak otthont. Ám az életterük fogyatkozásával egyes állatok komoly veszélybe kerültek. A Rákosi Vipera Védelmi Központban 2004 óta több száz kígyó nevelkedett, így a becslések szerint mára megháromszorozódott a Kárpát-medencében élő egyedek száma. A nőstények nem mindig raknak tojást. Az utódok sokszor már az anyjukban kikelnek, és születés után szinte azonnal levedlenek. A gyurgyalogok röptében kapják el zsákmányukat. A nagyobb darabok lenyelése néha akrobatikus mutatványokat igényel. Udvarláskor a hím táplálékkal ajándékozza meg a nőstényt. Meredek lösz vagy homokfalakban fészkelnek. Az alagút kiásása komoly feladatot jelent, némelyik üreg a 2 métert is meghaladhatja. Az ékes tollú szivárványmadarak meglehetősen kedvelik a társaságot, így telepesen költenek. Fiókáikat felváltva etetik, lakóhelyükön sokszor parti fecskékkel is osztoznak. A homokos, füves puszták hazánk legzordabb élőhelyei. Ám ez nem jelenti azt, hogy a kiskunság ne büszkélkedhetne párját ritkító vizes élőhelyekkel. Az Izsák melletti Kolontó a Nemzeti Park legnagyobb édesvízi mocsara, amely egy egykori Duna ágból alakult ki. Kiterjedt nádasaiban rengeteg vízimadár fészkel, így fokozottan védett terület, amely csak kísérővel látogatható. Egy-egy madármegfigyelő túrán a résztvevők nem mindennapi jelenetekkel találkozhatnak. A bakcsók csak akkor vadásznak napközben, ha utódaikat is etetniük kell. És ahogy láttuk, a tó vízimadarainak számtalan éhes fiókáról kell gondoskodniuk.
A fokozottan védett pókbangó virágainak alakjáról kapta a nevét. Az orgoványi és a peszérradacsi réteg egészen különleges növényeknek adnak otthont. A mezei virágokon megpihenő ízeltlábúaknak úgy tűnik, nincs túl mozgalmas napja. Ám van egy rokonuk, akinek felnőtt élete mindössze pár nyáresti órából áll. Ezek azonban bővelkednek a kalandokban. A Nemzeti Parkban a tavak, mocsarak és csatornák mellett további vizes élőhelyek is vannak. A Tisza jelentős szakasza is a parkhoz tartozik. A tiszavirág lárvái 3 évig élnek a víz alatt. Kopoltyúval lélegeznek és rengeteget táplálkoznak, hogy felkészítsék magukat a repülésre. A hímek kirepülés után másodszor is vedlenek, ekkor válnak ivaréretté. A vízfelszín felett repülve keresik a nőstényeket, ez néha komoly kockázattal jár. A mai napon ráadásul az időjárás is összeesküdött a tiszavirágok ellen. A közelben fészkelő barna kányát ez a legkevésbé sem zavarja. Játszik könnyedséggel szedegeti össze a repülőkérészeket. Az erősödő eső szinte teljesen elmossa a rajzást. A párzó egyedek többsége hullámsírba kényszerül. A nőstények nagy részének megtermékenyülése meghiúsul. A zápor az utolsó pillanatban némileg alábbhagy, így a későn érkezőknek még van esélye a párosodásra. A túzok a füves puszták rejtőzködő életmódú madara. A bolygó legnagyobb tömegű, röpképes szárnyasát földi halandó általában csak a horizonton pillantja meg. A Kunszent Miklósi nagyrét a kontinens egyik legkiemelkedőbb ősgyepe. 550 madár központi türgőhelyének számít. Itt még olyan természetes állapotok uralkodnak, amelyek a kunsági pusztára hajdanán jellemzőek voltak. Valami van a levegőben ezen a kivételes alkonyati órán. A tojókat nem csak a kakasok hozzák lázba, hanem valami más is. Mielőtt a nap lebukik, fény derül a titokra. Az utolsó sugarak fényében hatalmas cserebogár-rajzás veszi kezdetét. A kiskunságon nincs 2 egyforma naplemente. Ez a változatosság évezredek óta állandó. A Nemzeti Park homokpusztáin, lábrétjein és erdőiben az év minden estéjén mozgalmas órák várnak az itt élőkre.